16-án született Kecskeméten. A Galántai Népiskolában, majd Nagyszombaton végezte alsóbb tanulmányait. Azután Budapestre került a Pázmány Péter Tudományegyetem magyar-német szakára. Emellett beiratkozott az Országos Magyar Királyi Zeneakadémia zeneszerző tanszakára is. Doktori disszertációját a magyar népdal strófa szerkezetéből írta 1906-ban. Ugyanekkor ismerte meg Vikár Béla fonogramgyűjteményét, és ennek hatására döntötte el, hogy falura megy népdalokat gyűjteni. Kutatásai elején ismerkedett meg a hozzá hasonló utakon járó Bartók Bélával. Ekkor vette kezdetét életre szóló barátságuk. 1909 és 1920 között kizárólag zongora és zenekar kíséretes dalokat, zongoraműveket és kamaradarabokat írt. Később a kortárs irodalom is felkeltette érdeklődését. A nagy változást a székelyfonó hozta, amelynek zenei anyaga már kizárólag népdalra épül. Kodály meghonosított egy új disziplinát is, az összehasonlító népzenetudományt. Jövőre Amerikában lesz az ISME konferencia, ahova szintén el akarunk menni, ha élünk. Ottan mi is az érdeklődés központjába kerülünk, mert ők is úgy szeretnék, az ő gyerekeik úgy énekelnének, mint a miénk. Istenem, de sokszor szoktam mondani, hogy milyen jó lenne, ha egyre többen tanulnák meg a Kodály módszert. Kodály Zoltán tanítványai közül már kevesen aktívak, de hála Istennek itt ül közöttünk Monna néni, Sebestyénné, Farkas Ilona, mindenki Monna néninek hívják, egyébként Sebestyén Márti édesanyja. Gyorsan itt az elején hadd köszöntsem fel, hiszen hétvégén lesz a szülinapja, nem mondjuk meg, hogy hány, Isten éltesse. Isten éltesse. Nem titok, 75. Úristen, ez gyönyörű, ez gyönyörű. Önök a tanítványok tartják egyébként egymással a kapcsolatot? Igen. Most is éppen onnan jövök, az Avilai Kisterész templomba volt a 6. kerületben a Magyar Kodály Társaságnak a ünnepi megemlékezése Szőnyi Erzsébettel az élen, meg hát mindazon nagyjából az én generációm, meg hát vannak azért szerencsére fiatalabbak is, akikkel azért ezt mindig megüljük, ezt az ünnepet. Ez az egyik, a másik pedig innen a Regnum Marianumba fogok menni, ahol pedig a kórusok és zenekarok országos tanácsának lesz a megemlékezése. Ott ilyen tömbökbe énekelnek a kórusok, hogy 3 kórus együtt, és akkor egy-egy számot valamelyiküknek a karnagya vezet, és ott osztják ki az idei kótadíjakat is, ami nekem is van már egy életműdíjam. Amihez gratulálunk. Mikor találkozott először Kodály Zoltánnal? Mert ha jól tudom, Békéstarhoson járt iskolába, ahol először tanították a Kodály módszert. Igen, pontosan így van. Jól tudod, 1950-ben még mint békéstarhosi diák. Ő ugyanis először rettentően ellenezte azt az egész iskolát. Keresztúri Dezső próbálta őt rávenni, hogy erre igenis szükség lenne, de őt aggasztotta az, hogy ott az Alföld közepén honnan lesz azoknak hangszerük. Meg egyébként is egy fúvolás kéz, mire abból igazi hangszerjátékos lesz, a pár generációnak el kell tenni. Tehát olyan, hogy tegnap még szántot vetett aratot, holnap meg fuvaloművész, az nem létezik. És ő ezen aggódott, hogy ez itt hogy lesz megoldva. És hogy lett megoldva? Megmondta, hogy Kodály Keresztúri meghívta őt egy tejára, Emma asszonnyal együtt, a feleségével együtt, és akkor elmondta neki, hogy ő pedig ezt az iskolát, ha akarod, ha nem, ezt én megcsinálom, mert ez több, mint csak egyszerűen egy zeneiskola. Persze, hogy több volt, hiszen bennünket, vidéki gyerekeket, akik hát például én se lettem volna soha az életemben zeneakadémista, egy 4 gyerekes falusi tanító házaspárnak az elsőszülött gyereke voltam. Maximum a debreceni tanítóképzőig jutottam volna. Így viszont Gulyás György, aki ezt megalapította, ezt a békéstarhosi élményiskolát, ahogy Szokolai Sándor szokta nevezni, ő gondoskodott róla, hogy igenis ez az iskola rövid idő alatt olyan hírnévre tett szert, hogy Kodály is kíváncsi volt. Ő mikor döntött el, hogy ezzel a módszerrel szeretne foglalkozni, illetve tanítani? Mármint, hogy én? Igen. Én, hát ez nekem adott volt. Ez nekem adott volt, tudni, én zenetudományi népzeneszakos voltam, úgy kerültem fel 53-ra Békéstarhosról a Zeneakadémiára, de harmadéves voltam, amikor ő nyugdíjba ment. És ez egy családias tanszék volt, 5-en voltunk összesen, és 3-an akkor már második diplomával is végzősök voltak. Vikár László, aki azóta sajnosan meghalt, ő 4. éves volt, elment aspirantúrára, és maradtam én a Mazsula, aki akkor még csak 3. éves voltam. És hát Kodály látta, hogy nagyon elszomorodtam, mikor bejelentette, hogy most már nyugdíjba megy, és mondta, hogy na, jöjjön, kísérjen haza.
és akkor a Király utcán végigmentünk, és közben ő nekem kifejtette, hogy sokkal nagyobb szükség van ebben az országban olyan tanárokra, akiknek élő a keze alatt a néptane, és nem muzeális tárgyként tanítja, hanem hisz benne, és úgy tudja megtanítani, hogy az életre élmény lesz a tanítványainak. Ígérje meg, hogy nem megy a zenei adminisztrátornak, hanem tanítani fog. Engem és nagyon... ott a körön sarkán én erre kezet adtam akkor. Nagyon érdekel engem, mert én is érintve vagyok. A családomban is van Kodály tanítvány, édesanyámnak a Húga Zeneakadémián Kodály tanítvány volt, és én pedig ebbe a gyerekkórusba énekeltem, amit itt mutattak még a Botkacsányi vezetése alatt. Viszont elszomorodva látom mostanában, hogy a Kodály módszer tanítás a mindennapokból, az iskolákból kezd kiveszni. Tehát nekem természetes volt, hogy így tanultam a zenét, ugye a rádió gyerekkórus tagjaként, de manapság a gyerekeimnél látom az iskolában, hogy egyre kevésbé jellemző ez, holott az egész világon így tanítják a zenét, és nálunk meg valahogy ennek a fénye veszik el. Miközben nekünk hungárikummal kéne nyilvánítatni. Így van. És miután épp eleget elmondja a hámori akadémikustól kezdve a Frajt Tamásig mindenki, hogy mekkora kár származik abból, ha azt a féltekét kihagyjuk a művelésből, mert embertelenedik a világ, a humánum vész ki vele, hiszen bebizonyosodott, hogy aminek a nevében most megpróbálják ezt, nem mondom azt a csúnya szót, hogy kiírtani, de hajlamos lennék azt mondani, az énekoktatás, hát maradt egy, vagy fél évenként, egy, a másik fél évben meg annyi se. Na most én tudom, hogy az nagyon kevés, de azt sem tudjuk jól kihasználni, mert lassan nincs énektanár már. Ne legyünk ilyen reménytelenek. Én azért hiszem, hogy ezek a híradások, amikben mi igyekszünk élen járni, felkeltik az érdeklődést a Kodály módszer iránt, és felhívják a figyelmet az énektanárokra, az énektanításra. Mi pedig nagyon köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, és még egyszer Isten éltesse és boldog ünnepeket kívánok. Köszönjük szépen. Még azért hadd olvassak fel egy olyan idézetet, amit én is egy meghívóba kaptam. Ez a végére kívánkozik, ne haragudjatok. Mit kellene tenni? Az iskolában úgy tanítani az éneket és zenét, hogy ne gyötrelem, hanem gyönyörűség legyen a tanulónak, és egész életére beoltsa a nemesebb zene szomját. Sokszor egyetlen élmény egész életére megnyitja a fiatal lelket a zenének. Ezt az élményt nem lehet a véletlen bízni, ezt megszerezni az iskola kötelessége. Így van. Köszönjük. A gyerekkarok kötetnek az előszavába írják oda. Köszönjük. Azt mondtam, hogy ezt 6. ha szakad felolvasod, mert ez olyan gyönyörű. Igen. Köszönjük.